Ha ezt csináltok, cirkusz ilyen... Hát még nem, egyszer nem jöttek ide a cirkusz nélkül. Egyszer se. Senki nem bántotta el. Gyere fel. Na, nem akarja, nem engedi, akkor menjünk el. Kész. Gyere el. Most itt vannak először. Mikor elveszem meg. Rossz dolgot mondtam. 5 perc jár most meg. Mit ad neked az Nincsen 5 5 perc. Mit ad neked az 5 perc? Hát itt csak rosszabb. Nem akarom, hogy elmenjél. Nem kívánok veletek Most beszélni. nem mondom még. Gyerekek. Nem. Nem igaz, hogy nem adott békén, még magyarba se. Magyarban, mert nem jó csinálni. Mi leppentél magyarban? Nem jó csináltam, mert így se hagyott békén, mert neki nem pászol, meg hozva van az unokája. Valikon, meg kellett beszélni, gyerekek. Nem kellett, erre nem lehet beszélni. Lehet. Nem lehet. Miért nem adtad a gyereket És a senki nem telefonhoz? bántotta. Hát nem ott tiltva. Nem jól Igen? csináltak, Igen. Valikot, ezt. Most már tudtam, hogy hol van az a gyerek. Na, jó, megyünk. Kutyát is gyere ki. Én nem fogok itt velük Laci, gyere. veszekedni, azért Gyere. jöttem el, mert nem normális egyik se. Ne izzél meg, hogy gyere. Igen. Te meg normális vagy, Itt probléma lesz, Igen, hogy képzelj el, azt mondta a pszichiáter, hogy nincs szükségem semmiféle kezelésre. De Bizony bizony, is vissza. az egész országos budapesti Péntekig. legfőbb pszichológushoz Adjál el a jártam. papírt. Képzelj el. Engem Jó, érdekel. hála Istennek, Na. semmi baj. Ugyan. Megyünk, elfelé csináljátok. Ha kell segítség, telefonáljátok. Gyertek, de veszekedni nem lehet. Na, apa az apa, te vagy az anya, és két. És takarodás elfele. Szeretni kell a gyereket, mert a gyerekek ezt várják. Ezt is vegye fel valaki, hogy takarodás. Takarodás elfele, anyám mondta. Nem ér Anyád nem semmi mondott Erika. ilyet. Ilyen módon nem ér. De, Nem Anyád mondott. nevében ne beszélj. anyu Három most óra, mondta, gyere. hogy János bácsi vigyen titeket elfele a házból. Jó. Mert csak a cirkusz csinálni jöttök. Nem látta, hogy fél év a gyerekét. De a nem saját érdekel. Nem ér semmi az Erika. Semmi nem ér. Már itt nem olyan helyzet. Vegyed ezt is fel. Ma nem fél éve nem láttam a gyereket. Gyere, megmondom. Félnek neked, az mi a anyjuktól. helyzet. Gyere ki, hagyjátok. Akartátok, Nincsen hogy ilyen törvény a világon, Hadd aki legyen már egy Részletek is percig, megyünk. még erre nem valamit vagyok. tud megyünk el, mert csinálni. nem szeretnek titeket itt Jó látni. van, nem baj, ha nem Na. szeret. Egy ilyen idiotával Nézzek, kell, itt a hogy két legyenek. gyerekbőmből, nem tudom, mit csinál velük. Mert szeretik Sok a videók apjukat. Már régen nem Szeretik látták. az Bipoláris apjukat. depresszió, Mind a földesz kettő még meg van keverve. ilyenbe. Mind a kettő Milyen szeretem, nem mennek el Tőled tőle. van Engedem meg őket. ilyetben. Épülem. Tőled van meg ilyetben, igen. Csak ettől a veszély. Nagyon szeretem Hát őket. a veszekedéstől, És és el Laci akarom meg az videózol, anyját csak egy túlvenni. De gyerekség. csendben El kell. akarom mind a kettőt az anyjától venni. Mondd se, érted? Ez jobb lesz, majd Lássa hagyd beszélni mindenki. gyerekek, nem mi. Ők jobban tudják. Miért nem kérdezed Mit meg a ilyen. gyermekeidet, hogy miért sírnak? Anyu, légy szíves, takarítani. Én szeretem őket. Mi nem Légy tudjuk. szíves, mert elmegyek én. Erika, vegyék úgy,